Csak a fejnek értem. Ja. Megy az, Balzán, megy az. Mondd meg, lemaradtál, kurva életbe levágtuk. Dehogy is itt van veszem. 21. Bazd le. És most menjen a Sanyi kezére! És jobbra! Mondtam, én a fejét féltem. Remélem videóban az atommozgása iszonyú szükség. Ez nem ilyen még. Na most is a másik baltával inkább. Menjen, nem is jöhetnek. Jézusom, fejbe baszod meg az atom, ne csinálj! Ez lesz? Ne hagyd abba. Meg lesz az. És csak kiesett belőle, várjál. Ezt mondtam azért, hogy így kell, bazd, nem itt. Miért nem ezzel kezdted? Atom, ne menjen.